Ja, igen, én mondom. Mai témánk? Minden probléma forrása vagy gyökere. Sziasztok! Sziasztok! Sok szeretettel köszöntünk mindenkit. Hát én nagyon kíváncsi vagyok, hogy milyen lesz ez a mai videó, mert valahogy így lemenni mindig oda, ahonnan minden kiindul, szerintem egy nagyon jó utazás, de lehet azért meglepetésekkel teli is. Olyan, mint egy kincset felfedezni, én azt gondolom, ami közben azért van sok-sok minden, amivel útközben találkozunk. Na, kíváncsi leszek majd a kérdéseidre, az önnéles kérdéseidre, és ugye amikor átküldtem neked a videó témáját chatbe, akkor mondtad, hogy hangosan felnevettél. Igen. Mert hogy nem ezt a szót küldtem, ugye ezt a szűkebb hallgatók, vagy hogy mondjam, vagy tanítványok körében, ezt most nagyon nem szeretem ezt a szót, tudjátok, igen. Csak nem tudom hogyan megfogalmazni. Ott ugye ezt ős néven szoktuk hívni, tehát ott ugye, hogyha ezt a szót kimondom, akkor ott ugye tudják, hogy mire gondolok. Ez az ősok, a minden problémának az ősoka. És ezt ugye én egyébként nagyon egyszerű, mert benne van a Bibliában is. De ugye én tudjátok, mindennek mindig keresem az okait, a gyökerét, és ugye tudjátok, hogy nagyon, ezt most csak azokért mondom esetleg, akik újabb nézők, hogy ugye én nagyon korán, tehát 15 évesen kezdtem a spiritualitásra foglalkozni, tehát még a 90-es években is én nagyon sok mindent láttam. Végigkövettem itt a spirituális felfedező utakat, hogy mindenki hogy megtalálta az önismeretet, mindenki beleütközött, vagy belement, és csinálta, és utána eltelt 5 év, és akkor hát mindenki nagyjából ugyanaz a lyukat ki, csak engem is az érdekelt. Hogy oké, de miért nem tudjuk? Tehát, hogy minden honnan gyökerezik. Tehát, hogy miért. Mindig erre a kérdésre kerestem a választ, hogy miért, és erre senki nem tudott magyarázatot adni, hogy miért én az ember, mert csak. Tehát, hogy miért ilyen, miért. Ugye ez a múltkori videóban is beszéltünk, ugye a családi gyökerek, igen. Honnan erednek, családi minták. Családi minták, igen, meg mindenféle minták. Hogy oké, de miért vannak ezek a minták? Tehát, hogy miért csesződött így el a társadalmunk, hogy ugye most is ilyen háborúkról kell beszélnünk, például az iráni háború, vagy az ukrán háború, hogy miért vannak egyáltalán háborúk, hogy miért van az, hogy te üvöltözöl a gyerekeddel, ugye ezt a példát hoztad a múltkor, hogy miért ilyen az ember? Miért alakult ez így ki? És akkor ugye a keresztények mondják, hogy de mert az ördög, de most ne haragudj, ez a bármit ki lehetne, tehát hogy bármit kitalálhatsz, és ez az ördög, meg az egyéb dolgok, hogy onnan ered a rossz. Ez megint egy baromság, hogy megint nem ad magyarázatot. Tehát nekem olyan magyarázat kell, amit tudunk, és létezik ilyen magyarázat, tehát amit utána tudsz használni. Tehát te azt mondod, hogy oké, értem. Tehát nem egy ilyen légből kapott. Tehát tudod, ez a rózsaszín unikornisokat is kitalálhattuk volna, hogy a rózsaszín unikornisokat jött a sötét hókuszpók, és akkor megbabonázta. Ez ugyanaz most a sátán sztori. Sellők, szirének. Bármi. Bármi lehet. Igen. Na. Szóval ezt fogjuk megtudni. Igen. De előtte van egy kis bevezető. Iratkozzatok fel. Nem erre gondoltam? Igen. De erre is, igen, meg mire eljutunk ide, mert hogy akkor most nem az lesz, hogy na, ez a lényeg, akkor köszönjük, hogy itt voltatok. Elmondod? Igen. És aztán kifejted? Aha, az ősság, az ősok minden problémának az ősoka, tehát hogy miért ilyen az ember, ugye ez benne van a Bibliában. Most te jössz, hogy ezt elmondod. Ja. Arra gondolsz, amikor a fáról ettek a jó és rossz fájának a gyümölcsét megkóstolták? A jó és a rossz tudásának a fájáról. Igen, bocsi, csak így a szavak. Pontos, igen. Nem kijavítani szerettelek volna csak. Nem. Hogyha jól idézünk, az fontos, hogy pontos is legyen. Igen. Tehát a jó és a rossz tudásának a fájáról, és ez benne van a Bibliában. Tehát kivételesen, vagy jó, nem sok mindenben a Biblia azért nagyon helyesen rá tud vezetni dolgokra. Ez többek között az, és ezt kicsit így elemezzük, hogy nézzük meg azt, hogy a világban miért csesződött el minden. Tehát miért csesződik el minden. Hogy mit jelent ez, hogy jó és a rossz tudása. Tehát az azt jelenti, ugye, hogy most ettél, most ezt felejtsük el, hogy volt egy almafa, vagy egy valamilyen fa, és te arról ettél, tehát ez nem így volt. Hanem az, hogy te tudsz valamit, ami szerinted ez a jó, és tudsz valamit, hogy szerinted az a rossz. Vagy azt gondolod, hogy nem szerinted, hanem valaki szerint. És akkor vegyük azt Isten szerint, vagy a pap szerint, a pápa szerint, vagy a
főnököd szerint, vagy a tudás szerint az a jó, és az a rossz. És ugye amikor valaki nem azt csinálja, mert ez is, hogyha mindenki tudná, hogy mi a jó és mi a rossz, akkor mindenki ugyanazt csinálná. Tehát már ez egy eleve baromság, hogy létezne egy ilyen dolog, hogy minden, mert akkor mindenki ugyanaz. Tehát hogyha lenne jó és rossz valójában, tehát igazából lenne, akkor mindenki azt csinálná. És mindenki egyforma lenne. De hála Istennek, szerencsére nem vagyunk tökéletesen egyformák, nem csináljuk ugyanazt, mert akkor tényleg csak egy ilyen, hogy ezt akarták elérni az egész világ történelemben, hogy minden ember legyen ugyanolyan jó, és mindenki milyen robot-szerűen, ott mindenki ugyanazt csinálja, és akkor majd eljön a világbéke. És az ember, tehát látszódik, hogy erre képtelenek vagyunk. Most a rossz alatt ne azt értsétek, hogy tehát ne a legextrémebb gyilkosságra, vagy ilyesmire gondoljatok, mert ez egy nagyon véglet. Hanem bármilyen olyan dolog, amikor te mondjuk azt mondod a gyerekednek, hogy kisfiam, gyere haza 10-kor. És persze te azt meg tudod magyarázni, hogy rossz az, hogyha a gyerek 11-kor jön haza, vagy éjfélkor. Tehát ez a baj a jó és a rosszal, hogy mindent meg tudsz magyarázni, hogy ez miért jó és miért rossz. Bocsánat. Nem, nyugodtan. És pont ez szokott lenni, amikor történik valami tragédia az életünkben, ugye öröm az ürömben szoktuk így megfogalmazni, vagy véget ér egy kapcsolat, vagy bármi, hogy megkeressük, hogy miért volt jó ez, mit tanulhattam belőle, mit fejlődtem, és akkor ugye rögtön már át tudom fordítani. És akkor át tudod fordítani, igen. És akkor megmagyarázom, hogy miért volt akkor ez mégiscsak jó, az, ami nagyon rossz volt. Igen. De kicsit ez olyan, minthogyha címkézzük ezeket a dolgokat, de valahogy nem merjük megélni ezeket. Mert hogy rögtön átfordítjuk valami mássá, így nem kell belemenni mélyen a dolgokba, nem? Abszolút így van, de van is erről videó is, a jó és a rosszról. Biztos, igen. Szeretnék abba belemenni, hanem hogy csak hogy így fölvezetni azt, hogy ha tehát az a baj, hogyha így általánosságban most leülünk így beszélgetni, hogy itt így ülve és ide veszünk 100 embert, akkor így mindannyian meg tudunk egyezni abba, hogy lopni rossz, ölni rossz, hazudni rossz, meg nem tudom, meg félelmet kelteni rossz, a korrupció rossz. Tehát, hogy mindenki tudja, hogy rossz a korrupció, és akkor nézd meg az államokat, vagy nézd meg a régi előzőkori Magyarországot, mint a április 12. elejé Magyarországot, vagy nézd meg Oroszországot, vagy bármilyen országot, tullig van korrupcióval. Tehát mindenki tudja, hogy a korrupció rossz, de mégis, ugye az én kedvenc példám például az, hogy te tudod, hogy a korrupció rossz, és mégis, amikor mentek előadásra, spirituális előadásra, akkor megkéred a Jolit, hogy neked foglaljon helyet az első sorba. És ez korrupció. Mert hogy te elfoglalod a helyet valaki elől, aki képes korábban odaérni, és időben elindulni, és megérkezni, de te azt mondod, most nem akarok ebbe belemenni. Ez most csak egy példa, most ne ebbe kössetek bele. Tehát, hogy mindenki, tehát annyira, ezen csak azt akartam kihozni, hogy annyira könnyű arról beszélgetni, itt mi ketten, vagy ti, vagy te, annyira könnyű leírni egy könyvbe, hogy lopni, bűn, meg stb., de az élet annyira más, tehát az életben nem tud, és ezt mutatja, hogy megnézed a saját életedet. Hányszor van az, hogy te tudod, hogy mi a jó, és mégsem tudod azt csinálni? És nagyon sokszor saját magadnak is tudod, hogy mi lenne a jó, és mégsem azt csinálod. Igen. És ez az ősság, ez az ősok, hogy minden problémák a gyökere, hogy te azt gondolod, hogy az a jó. Tehát most így ennyi a videó, tehát minden olyan dolog, amikor te azt gondolod, hogy ez a jó, és az a rossz, az az ős bűn, az ős ősok, a problémák mindennek az ősoka. Mert ez egy őrület. És tudom, hogy nem hiszitek el, arra kérlek, hogy bízzatok bennem. Nem tudom, de tényleg egy kicsit most bízzatok bennem, hogy ennek eléggé utána mentem, meg eléggé belenéztem. Tehát nagyon, nagyon kérlek, bízzatok egy kicsit. Hogy ennyi csak a dolog. Ennyi. Hogy te, amikor azt mondod, de én ezt tudom, hogy így működik. És ha elkezded ezt megfigyelni az életedben, csak az a dolog, hogy igen, tudom, hogy most akkor leszek jó anya, hogyha. És nem tudsz úgy viselkedni, ahogy szerinted kéne, de mégis tudod a fejedben, hogy úgy kéne viselkedned, de mégse tudsz úgy viselkedni. És valójában, most én elmondom, hogy valójában ugyanarról beszélek, amiről Eckhart Tolle, hogy azt mondom, hogy fogadd el a jelen pillanatot. Hát akkor elfogadod a jelen pillanatot, akkor te nem mondod, hogy ez jó vagy rossz, tehát nem ítélkezel. Nem mondod azt, hogy ez most nem jó, meg nem. És valójában ugyanezt mondom, de ebből senki nem szokta, tehát a sok ezoterikus, spirituális önkereső, amikor azt
mondják, hogy de az a megoldás mindenre, hogy fogad el a jelen pillanatot, az valójában azt jelenti, hogy te nem mondod semmire sem azt, hogy ez jó. Ezt is tudom, hogy tudod, de hidd el, hogy nem tudod. Tehát ezért csináljuk meg ezt a videót, hogy felhívom rá a figyelmet, hogy te önkéntelenül is milliószor naponta kimondod azt, hogy de így kellett volna lennie, történni, ez a jó. Hogy vezetés közben, hogy a másiknak nem kellett volna bevágni, gyereknevelés közben a gyereknek meg kéne, nem tudom micsodát, és tudom, alá tudsz mindent támasztani. Tehát meg tudod mondani, igen, a gyereked akkor lesz egészséges, ha nem csak csokit eszik, a gyerek akkor lesz egészséges, ha nem eszel, nem tudom, minden nap McDonald's-ot. Tehát ezeket tudod, és ez az, amit szeretnék hangsúlyozni, hogy azért nagyon baromira nehéz az a dolog, mert mondjuk vegyük azt a McDonald's-os dolgot, igen. Ugye van egy film, ugye emlékeztek még, az a Super Size Me? Vagy... Az a dokumentumfilm, ugye? Igen. Ott a srác kipróbálta, hogy egy hétig elkezdett csak Meki tenni, és egy hét alatt tönkrement minden a testébe, tehát elkezdett tönkre menni. Hát, hogy nem egy hét volt. Egy hét alatt már kimutatható volt, hogy mondta, ez tovább folytatja az orvos, akkor vége lesz. Tehát, hogy egy hét alatt már elváltozások jelentek meg a testébe. Tehát minden kísérlet kimutatja egyébként a tej, hogy nem egészséges, minden kísérlet kimutatja, hogy a glutén és a izé nem egészséges. Tehát tudjuk, hogy mi a jó, és mégis mindenki issza a tejet, és megmagyarázza, hogy jó a tej, és esszük a péksüteményeket, meg ezeket. Tehát, bocs, és ugye ez van, hogy, és ez az, hogy könnyű, csak ezt a gondolat, ez nagyon fontos, hogy megértsük ezt, hogy te tudjuk, hogy mi a jó, és mégsem tudjuk azt csinálni, ami a jó, és ez a titok. Itt van a kutya elásva, hogy te hiába tudod, hogy nem tudod, hogy mit kéne csinálni, de mégsem azt csinálod, és ez baromira nehéz az agyadnak, és emiatt tartasz ott, ahol tartasz, és emiatt tartott mindenki, ahol tart, mert nem tudjuk elfogadni azt, hogy nem úgy csináljuk, ahogy kéne csinálnunk. És ez nagyon nehéz lesz. És akkor azt mondom, hogy oké, Gunó, de akkor én azt akarom, hogy öljen meg a gyerekemet, akkor megöljön a gyerekemet. És nem ezt mondom, hogy öld meg a gyerekedet, amikor meg akarod ölni, ne kezd el megint mindent szétmagyarázni. Figyeld meg az apró dolgokban, hogy amikor azt mondod, hogy tudom, hogy egészségtelen most ez a süti, de megeszem. És amikor úgy eszel meg valamit, hogy tudod, hogy egészségtelen, de mégis megeszel, tehát tudod, hogy rossz neked, és mégis csinálod, itt van az a pillanat, hogy akkor nem tudod jól. Tehát, hogy nem tudod elfogadni a jelen pillanatot. Nem tudod elfogadni azt, hogy valami nem rossz és nem jó, hanem csak van. És én garantálom nektek, elkezditek ezt megfigyelni, akkor tehát nyilván van egy fölépített lószarhegy, hogy így mondjam, és az mire lebomlik, az hosszú folyamat, de ezzel tudod elkezdeni lebontani az életedben azt, hogy utána eljutsz oda, hogy nem fogod magad büntetni semmiért. Nem fogod kimondani azt, hogy ez így kéne, hogy csináljam, vagy ilyennek kéne lennem. És ez a legrosszabb, hogy amikor kimondod, hogy kinek hogyan kéne viselkednie, és mindig ezt szoktam mondani, és mindjárt befejezem, és beszélgethetünk, csak hogy ez a világbéke hogy te nem akarod tudni, hogy a másiknak hogy kéne viselkedni, és nem akarod tudni, hogy neked hogy kéne viselkedni. Most így egyszerűsítsük le erre, és ez a világbéke. Ez a belső béke, és ez a külső béke. Hogy békén hagyod a másikat, nem mondod meg neki, hogy mit csináljon. És ugye ez az az ősok, hogy te tudod, hogy mi a jó. Tehát, hogy te tudod, hogy kéne lennie. És ezt vedd észre, hogy te tudod, hogy te akkor lennél egészséges, hogyha nem tudom, minden nap eljárnál mondjuk jogázni, vagy sportolni. Figyelj, mi lenne, ha csak csinálnád, de nem tudnád? Érted? Tehát, hogy hiába tudod, ha nem csinálod. Szerintem ez a kulcsmondat, hogy hiába tudod, ha nem csinálod, tehát felesleges tudnod, elég csak csinálod. És ez a baj, bocsi, ezt halljátok meg kérlek szépen, ha lehet, hogy ne tudjad. Ne tudjad, jó? Ne tudjad. Te ne akarjad tudni, mert ne akar tudni, hogy mi a jó, meg mi a. Ne akar tudni, hogy mit kéne csinálod, meg a másiknak mit kell csinálni. Párkapcsolatban, jó, drágáim, párkapcsolatban. Főleg ott, meg a gyerekednél. Ne akar tudni, hogy a gyerekednek, vagy a párodnak. És ez főleg párkapcsolatban. Tehát figyeld meg magad, hogy hányszor akarod tudni, hogy a másiknak hogy kéne csinálnia. Ugye akkor vagy legyél vele, vagy ne legyél vele, de akkor ne tudd, hogy kéne csinálnia. Ez ilyen egyszerű. Vagy menj el sportolni, mert az jó neked, vagy ne menj el, de ne akar tudni, hogy mi a jó neked. Vagy egyél meg itt, vagy ne egyél meg itt, csak ne akar tudni, hogy az mi a jó neked. Ez így. Igen. Jó, szerintem ez egy nagyon klasszikus videó, küldjétek el a barátaitoknak, köszépen iratkozzatok fel, nyomjátok meg a lájkot, nagyon megköszönöm. És léci, tényleg küldjétek el mert nem tudom, figyelj, ezt beszéljük már meg ezt egyszer és mindenkorra. Igen.
ezt a küldjétek el dolgot, hogy... Hogy ez miért van benned? Igen. Ja nem, hogy miért nem külditek el. Ja. Lehet, hogy elküldik, lehet, csak hogy nem elküldik. látod. Igen, ugye lehet, hogy elküldik, nem tudom. Szóval, hogy én azt gondolom, de hát javítsatok ki, tényleg én nagyon szeretek tanulni, meg szeretek visszajelzéseket kapni, hogy azt gondolom, hogy ezek ilyen formabontó dolgok, amik az embereket így kimozdítják azokból, és hogy így hát ha, szerintem ezek pont azok a válaszok, amiket mindenki keres. Én azt gondolom legalábbis, hogy engem az indított el erre a megvilágosodás felé vezető útra, az indított el, hogy egy olyan megoldást akartam találni magamnak, ami mindenre választad, és ami mindenkinek választ fog tudni adni. És úgy érzem, hogy megtaláltam, és ez annyira boldog vagyok a fejemnek, de nyilván most nem akarok belemenni részletekben, na csak ezért van, de befejeztem. Ja. Ilyen gondolatmagokat adsz, ami így elvetődik, reméljük, és aztán kicsirázik, és akkor ez is olyan, mint hogy hova megyünk vissza. Ugye egy kis maghoz, amiből aztán lesz minden. És most ugye ehhez a maghoz jöttünk vissza, hogy honnan gyökerezik ki minden. Nóri. És egyébként ez, a pszichológiában meg szerintem, aki önismerettel foglalkozik, biztos, hogy megvan mindenkinél, hogy mi volt az az első gondolat, mi volt az a kicsi mag, amiből az kifejlődött, amiből lett, és hát önmagunk fejlődése, kifejlődése, vagy nagykorúvá válása, és utána az életben, ahogy vagyunk, azért ez egy gyönyörű dolog. De ami nekem eszembe jutott, hogy szerintem annyira mélyen bennünk van, és freudi elszólás bennem is egyébként, mert egy csomószor észreveszem magamon, és pont most, mikor jöttem ide ki hozzád, akkor azon gondolkodtam, hogy valami az, hogy jót teszel, az még mindig bennem van, ahogy elszóltam magam, és lehet, hogy mindenki másban is, vagy sok mindenkiben, hogy azt azért csinálom, hogy ne történjen rossz velem. Mert hogy a félelmek azok folyamatosan megjelennek. Az, hogy tudod lekezelni az adott dolgot. Hozhatok egy saját példát? Nóri, azt szerintem mindenki nagyon örül neki. Tehát most, már egy picit. Most ugye ilyen nagyon nagy átrendeződés van mindenhol itthon Magyarországon, igen. És a médiában is az lesz. És akkor én így gondolkodtam, hogy hát de jó, akkor nekem tök jó, rengeteg lehetőségem lesz, hogyha szeretnék esetleg váltani. És akkor utána így ezzel el voltam ott egy darabig, és aztán meggyőztem magam, hogy miért érdemlem meg ilyenek, mert hogy mennyire jól csinálom, nem ártok másnak, nem tudom, miközben meg egyébként lehet, hogy simán valakinek teljesen rosszat teszek ezzel. Nem mindegy, ez már a gondolatnak a része. Igen. És aztán utána jött az, hogy de hát ha nekem lehetőségem lesz, akkor másnak is lehetősége lesz, és lehet, hogy ő jön az én helyemre. És ha ő jön az én helyemre, akkor nekem milyen jót kéne csinálnom, hogy én jót kapjak vissza. És ezen így gondolkoztam, és hangosan felröhögtem, hogy... Ez egy ősi program, mi? Hogy ez nem tudom, hogy ki lehet-e nem is írtani, hanem csak úgy rálátni erre, vagy elengedni, igen. Köszönöm, hogy így ne ez legyen, ami ilyen nagyon tudat alatt működik. Ilyen nagyon érdekes egyébként, és hogy amikor a félelem megjelenik, ez is egy ilyen ősi, ott van benne a gyökérben. Igen, és egy gondolat gyorsan ide visszatérünk mindjárt, ez a kérdésedhez jegyezzük meg. Jó. Hogy emlékszel, hogy beszéltünk, volt egy videónk, ami nem került ki, amit karácsony előtt vettünk fel, a jó tett helyébe jót vár. Igen. Tudod, azt nem raktuk ki végül, de majd lehet, megcsinálhatnánk azt a videót még egyszer, mert az mindegy, most nem megyünk bele. És akkor ez oda vezetett, nem? Ugye ez az a gondolat volt, hogy jó tett helyébe jót vár. Igen. És akkor az volt azt a kérdést tetted fel az imént, hogy akkor a félelmek, azok ugyanúgy a gyökér részben ott vannak. Hát, vagy a gyökérben csak egy dolog van? A gyökérben egy dolog van, és minden abból következik. Tehát igen, ez volt a lényeg ennek videónak, hogy azt szerettem volna nektek átadni, hogy ha megtaláljátok a gyökeret, és ugye ez a legfontosabb, megvan a gyökér, és lementek a gyökérig, akkor a gyökérből már minden, ami onnan jön, ez ugyanolyan, mint hogy kiúzod a gyomnak a tetejét, akkor a gyökérből mindig ki fog hajtani. Tehát hiába mész el családállításra, hiába mész el kommunikációs tanfolyamra, hiába mész el valamit megoldani, meg ki méhtisztító szertartásnak bárhova, mert az nem a gyökérok. Tehát nem az a gyökérok, hogy te megoldod a családi mintáidat. Mert a családi mintáid miért alakultak ki? A méhtisztító szertartásra miért mész el? Mert valaki magadnak beraktál valami rosszat, amit ki akarsz szedni. Tehát a gyökérok sosem az, amiről azt gondolt, hogy a gyökérok. Tehát, hogy minden
küzdelmünk, ez olyan, mint amikor írtjuk a növényeket, vagy mi a gyomokat, és te mindig levágod a látható részt. És de jó, megoldottam a látható részt, és jövőre újra kihajt. Mert ugye a gyökér ott marad bent. És mi a gyökér? Hogy van jó, meg rossz. Tehát, hogy van jó, meg rossz. És abban a pillanatban, hogy te tudod, hogy mi a rossz, például Nóri történetében te tudod, hogy az a rossz neked, ha nem lesz mit enned, vagy nem lesz munkahelyed. Ez egy hülye gondolat. Tudom, hogy nem hiszitek el, és ez a baj, hogy meg tudod magyarázni, hát kurva, persze, hogy rossz, nincs mit ennem. De ez az emberi dolog, ami annyira mélyen bele van gyökerezve mindenkibe. Igen. Elképesztő módon, hogy és én ezt szeretném nektek megmutatni, és ezt szeretném nektek átadni, hogy ezen túl, mert te nem egy emberi vagy, hanem ezen túl a világ teljesen máshogy működik, mint ahogy gondolod, hogy működik. Tehát amikor te lemész a gyökér ok mögé, és már nem adsz, tehát meg nem jószor, nem írtad ki az, hogy mi a jó, meg mi a rossz, csak már eltűnik belőled, akkor a világon át fog alakulni, eltűnik belőle, minden rendben lesz. Nem jó szó ez. Semmi nem lesz jó, meg rossz. Tehát... erről is nagyon sokat beszélgettünk már, hogy miért címkézünk. Ez tehát amiért minden, tehát tulajdonképpen innentől kezdve minden videó értelmetlenné válik, mert minden videó, amit mostantól vagy eddig csináltunk, meg amiről fogunk csinálni, de nyilván fogunk még, az mind arról szól, hogy van egy ős, amiből minden születik. Tehát amiből mindenki jön. És ez az, hogy van jó meg rossz. És ezt, hogyha föltesztek kérdéseket, nagyon örülnénk neki, hogy mi az, amiben azt mondod, hogy te nem tudod, nem tudsz dűlőre jutni, meg stb. És akkor arról szívesen beszélgetünk. Szóval, hogy ez, amit mondtál, hogy félsz, hogy nem lesz munkád, vagy hogy majd jót teszel, és akkor jót tett helyébe jót várj, ez is ugye és az, hogy... majd megcsörren a telefon. Igen, és akkor ugye ez a spiritualitásban ez van, ez a jó leszek, és akkor majd jó dolgok történnek velem. Ez is az ősság, ez is az ős ok, amiből minden eredik, hogy mi az, hogy jó, miért ne történhetne veled bármi. Van egy pici zavar, vagy így lehet nagyon egy jó. Pici zavar, amit szerintem most így ezt beszéljük át, hogy ugye semmi nem jó és rossz, minden van. Igen. De amikor velem valami történik, és az mondjuk nekem rossz, és azt érzed, hogy ez neked rossz és fáj. Igen, akkor azt hova rakjuk? Vagy az csak van, és akkor itt biztos, hogy jönnének ilyen kérdések, akkor most viseljem el, ha valaki megerőszakol, hisz az nekem rossz, az fájdalom, az trauma, tehát azt utána cipelnem kell magammal. Ez az, amit mondtam, hogy van egy lószarhegy most fölépítve az emberben, tehát a hallgatóban kicsi, nagy, tök mindegy. Tehát ahogy te eljutsz oda, hogy a téged meg fognak erőszakolni, és az neked rossz, az már ennek a ős oknak, vagy ős problémák ős forrásának egy elképesztő folyamatványa, amit tényleg a spiritualitásban és az önismeretben elkezdük visszabontani, csak ugye ez senki se beszél az ősokról, tehát erről, hogy mert a spiritualitásban és az önismeretben is mindig az van, hogy te jól akarsz lenni, nem akarsz rosszat. Tehát ez hiába indulsz el az önismereti úton, hogyha hiába indulsz el az önismereti úton, és amit azt akarod lebontani, ami az önismereti úton, ugye az előbb meg volt a fejemben, mindjárt összerakom, azt akarod lebontani, visszabontani az önismereti úton, ami téged az önismereti útra vitt. De az vitt, mert az önismereti útra miért indulsz el vissza, mert rájössz arra, hogy ez így valami nincs rendben veled. De te nem, tehát az önismereti utat az hozta létre a gyökérok. Nem a gyökérokot akarod visszafejteni, az előbb jobban meg volt a fejembe, tehát nem a gyökérokig akarsz visszamenni, hanem már a gyökérokból létrejött jó és a rossz világban te jól szeretnél élni. Tehát az önismeretben és a spiritualitásban sose fogsz eljutni a gyökérokig, mert az a világ, amiben a spiritualitás létezik, az már az ős hülyeség által létrehozott jó és a rossz birodalma. Tehát mindenki ide lesz örökre bezárva és szenvedni fog, mert hogy ez az ős ok hozza létre, a jó és a rossz ismerete hozza létre ezt az egészet. Tehát soha nem fogsz tudni kijutni az önismeret és a spiritualitás és a gyógyítás és a jó cselekedetek által, és a nirvána kereséssel és a karmikus oldásokkal. Sosem fogsz tudni kijutni ebből a világképből, ebből a világból. Tehát az, hogy téged megerőszakolnak, az már arról szól, hogy te olyan mélyen eltávolodsz attól, a tiszta lényettől, hogy csak a fájdalmat és a szenvedést és a rosszattól való félelem világában élve ezt fogod magadnak folyamatosan teremteni. És
ugye ez most, erről nem most ebben a videóban nem térek ki, hogy mindenki mindig azt teremti magának, ami benne van. Tehát amikor benned ott van a fájdalom és a szenvedés, akkor fájdalmat és szenvedést fogsz teremteni. Tehát, hogy mindig mindenki azt teremti, ami benne van. Tehát most az áldozatiság, ez nem ez a videó témája. Igen. De hogy nyilván, amikor te elkezded, ugye ez a tipikus példa, hogy mindig mindenki olyan párkapcsolatba, és akkor miért kerülök mindig ugyanabba a párkapcsolatba, miért van az, hogy mindig ez történik, valamilyen bántalmazó kapcsolat. Ugye erről van videó, erről rengeteget beszéltünk már. Tényleg sok kérdés jön mindig, és ugye ez a 40-50. videó itt a téma, tehát van előtte még 150 vagy legalább 200 videó fönt, ahol részletekben menően beszéltünk témákról. Nézzétek, én nagyon tanácsolom, hogy nézzétek meg őket, vagy a tavalyiakat, esetleg azok még egész jók, régebbiek is, de hogyha érdekel téged ez a téma, vagy gyere egy elvonulásra, és akkor... Ja. Na, szóval, hogy ezzel válaszoltam? Válaszoltál, igen, és nagyon örülök, hogy behoztad ezt, hogy mindent magunk teremtünk, mert hogy szerintem ez fontos, hogy azért ezt úgy elhangozzon, hogy nem áldozatok vagyunk. Igen, ez egy másik videóban pontosan megválaszolom, tehát most nem fogom elmondani, tehát hogyha te most kommentálni azért azt, hogy de Kuno, nem mindent magunknak teremtünk, akkor erre azt tudom mondani, hogy nézd meg azt a videót, ahol ezt részletesen elmondom. Tehát hogy nem tudok mindig minden videóban mindenre kérdésre válaszolni. Igen, csak ez is egy fontos rész, és lehet, hogy lett volna hiányérzet. Ja, de köszi, igen. Szóval jó és rossz, és van az, amikor nem címkézzük a dolgokat jó és rossznak, csak van. Igen. És akkor jön az emberi rész, hogy oké, de ha csak van, akkor én fogadjam el azt, ami van. Tehát ha... Nem lesz mit elfogadnod. Oké. Hiszen tehát nem lesz benned az, hogy jó, ez most nekem el kell fogadnom, mert akkor már rögtön az van, hogy akkor az nekem nem jó, igen. Hogyha el kell fogadnom. Igen. Tehát ez a kérdés értelmetlen. Igen, tudom. És figyelj, ezt nem mondtad, figyelj, ez kurva nehéz. Tehát, hogy nagyon nehéz. Tehát, hogy ez mármint nem nehéz, tehát kijavítom magam. Ez nem nehéz. Tehát ez a megengedés és a jelenlét az nagyon egyszerű. De mire oda eljutsz, hogy te megengedésbe kerülj, az nagyon nehéz. És ezért nem tudnak az emberek megvilágosodni. Tehát ezért nem megy a megvilágosodás. Még azoknak se, akik azt mondják, hogy megvilágosodtak. Ezért nem megy. Mert hogy ezt elfogadni, hogy nincs jó meg rossz, és hogy nem kell neked jó lenned, és nincs karma, és nincs mennyország, és nincs pokol, és hogy minden tökéletesen úgy van, ahogy van, tehát ez nagyon nehéz ide eljutni. Ez a teljes megengedés, a teljes jelenlét. És nem azért nehéz ide eljutni, mert maga a megengedés nehéz, vagy a jelenlét nehéz, mert a jelenlét és a megengedés nagyon könnyű. Csak mire leépíted azt a lószarhegyet, amiben fölépítettél magadnak, az nagyon sokáig tart. Okay? Igen. Okay. Tudod, milyen szó jutott eszembe? A szelídség. Tehát az, amikor megengedésbe vagy, amikor csak úgy vagy, akkor olyan szeliden létezel. Igen, de mi van akkor, amikor éppen te hegyet mászol, és nagyon nehéz, és küzdened kell, és tényleg egy nagyon-nagyon nehéz hegyre mész föl, ott nem szeliden mész föl a hegyre. És még fúj baromira a szél, és neked be kell feszülni. Én a létezésre gondoltam. A létezés, igen. A létezés a szelídség, igen. Erről viszont ez szerintem lehet, hogy ez így még nem is hangzott el. Igen, de mondjuk a maratoni futóversenyen mész, mert szeretsz futni, ott nem tudsz szeliden futni. Ott nem. Na, tehát igen, ez a... De belül létezni tudsz egyébként? Belül létezni tudsz. Belül béke van, igen. De kint, ugye ez az, hogy sokan összekeverik, tehát ez a baj a spiritualitással, meg ezekkel a spiriguru képekkel, amiket rám is ugye próbálnak rám vetíteni, és nem találják el, nem tudják rám vetíteni, direkt ezért csinálom, hogy nem tudják rám vetíteni a szelíd, nyugodt, bölcs, mindig mosolygó, nagyon szépen kedvesen beszélő, aranyos, mindig jó lelkű guru képet, ugye, mert hogy nem vagyok szelíd, mert hogy ugye a szelíd biztos a megvilágosodott mester, az biztosan nagyon szelíd. És nagyon kedvesen beszél. Igen, nem mondja azt, hogy igen, és nagyon kedvesen beszél, mert hogy békében van, nyugalomban van, és tényleg az élete ilyen. Ez tényleg így van egyébként. De amikor nem tudom, mész és túrázol, mondjuk mész hegyet mászni, és fúj a szél, akkor bizony belül nyugalomban vagy, de nem szívatlak tovább. Belül nyugalomban vagy, de mégis nagyon nagy erőfeszítéseket teszel, mondjuk egy futóversenyen, vagy egy jogaórán, ahol mondjuk, vagy egy sportedzésen. De belül béke van, és ez a belső béke és a külső béke, az nem fog mindig megjelenni.
az, ami belül van, az, hogy az benned ott van, és az egy ilyen nagyon masszív, nagyon olyan, ami megingathatatlan, az a szelídség, arra gondoltam, de az, hogy emberként hogy élsz, és annak helyzetek, amikor valahogyan viselkedned kell. Ugyanerről beszélünk. Igen, igen, csak sokan, erre mondtam, hogy sokan a belső és a külső szelídséget összekeverik. Igen, értem. Tehát, hogy te belül szelíd vagy, akkor azt gondolják, hogy akkor nem kiabálhatsz rá senkire. Érted? Tehát, hogy akkor nem, mert akkor hogy vagy szelíd. Jó, ugyanarról beszéltünk, csak nem hallottuk meg egymást. Milyen úgy a világ, hogy eltűnik a jó és rossz, és csak vannak dolgok, és valahogy én ehhez azt társítom, hogy akkor innentől ilyen, mondjuk egy ember ilyen nagyon boldog, kiegyensúlyozott, nem lehet kibillenteni, tehát hogy ilyen szavakat társítok ehhez, de lehet, hogy ezt nem is kell ennyire megmagyarázni. Már nem lehet kibillenteni, hiszen ha nincs jó meg rossz, miért ne lehetnél kibillent? Aha, igaz. Tehát, nagyon jó, hogy ezek. Elárulom olyan, hogy tényleg minden rendben van. Tehát én annyira boldog vagyok, hogy így élek. Tehát, nem tudom már, tehát összehasonlítva az emberi részemnek ez egy boldog dolog. Az emberi részem nagyon örül ennek, hogy összehasonlítom azt a 10 évvel ezelőtti létezést, hogy mennyi mindenki tud az ember akadni, vagy parázni, és hogy eltűnik minden félelem, minden fájdalom, minden szenvedés, minden probléma eltűnik az életedből. Olyan probléma, mondom, most betört az autómnak a üveget, tudod, el kell mennem, kicseréltetni az üveget, tehát akkor mondanád, hogy mit vonzottam be, tök mindegy, tehát, hogy ilyen dolgok vannak, amiket de ez egyáltalán nem okoz problémát. Tehát ez nem egy probléma, beülök a kocsiba, beírtam a naptárba, elmegyek, viszek könyvet, olvasok, kicserélik. Tehát, hogy nem okoz semmit, nincs probléma, csak dolgok történnek, és béke van, és nyugalom van, és érzel mindenféle dolgot, és van, amikor nincs béke, de az is békében van. Tehát amikor nem vagy szelíd, akkor is szelíd vagy. Igen. Ja, és nem parázol semmin. És tudod, mi jutott még most eszembe, hogy szerintem így ebben a videóban, meg ezekben a történetekben és példákban is benne vannak, hogy nincsenek mások. Igen. Nincsenek mások, igen. Nem foglalkozol a többi emberrel, mert hagyod a többi embert, és ez annyira jó. Tehát ez annyira mérhetetlenül jó. Most ez jó, nem jó, nincs rá szavunk, az a baj, mert a szavaink is csak jó meg a rosszban léteznek. Igen. Olyan mérhetetlenül felemelő az, hogy látom a gyerekeimet, hogy hagyom, hogy olyanok legyenek, amilyenek, vagy látom a kedvesemet, hogy nem szólok be neki semmit. Tehát semmiért nem szükség, ő is tanúsíthatja. Megkérdezett tőle vasárhely szombaton. Okay. Jó? Vagy akkor kérdezz meg tőle mindenképpen. Jó, és aztán legközelebb majd akkor elmondhatod. Jó, igen. Okay. Hogy igen, tehát hogy semmiért nem szólok be neki, tehát semmiért, mindent csinálhat. Tehát, hogy nem. Gondolom, milyen felszabadító lenne az, hogy mostantól kezdve a párod semmiért nem szól neked, és te se szólsz semmiért a párodnak. Ezt egy kicsit ezen gondolkozzatok el, hogy semmiért nem szólsz a párodnak, de ő se szól semmiért. De nem folytod el, tehát megint az, hogy jó, nem szólok neki, de belül meg gyűlölöm, tehát nem ezt mondom, hogy nem mondd ki, tehát hogy úgy nem szólsz neki, hogy nem gondolod azt, hogy most szólnod kéne. Egyébként a költőink zseniálisan fogalmazták meg, vagy próbálták ezeket megfogalmazni. Most így eszembe jutott néhány sor, hogy érted, haragszom, nem ellened, hogy ez is ugye mennyire más megvilágításba teszi, vagy pont annak ellenére szeretlek, amilyen vagy. Tehát, hogy szerintem egyébként mindenki próbálkozik ezzel. Igen, így csak úgy. Mondjuk a költőink ezt szavakba is foglalják, nekik valahogy jobban jön. Igen. Na, drágáim, hogyha vannak még kérdésetek ezzel kapcsolatban, nagyon örülünk neki, és akkor beszélünk még erről Nórival. Így van, küldjétek, iratkozzatok fel, legyetek csatornatagok. Az jó, ha feliratkoztok. És rossz, ha nem iratkoztok fel. És meg lesztek büntetve, ha nem iratkoztok fel. Nem. Akkor a karma le fog súlyítani. Nagyon szépen köszönjük. Sziasztok! Sziasztok!